Schwarz volt. Azokat még jobban ismertem, mert ott jártam már iskolába, a kapujuk előtt, nem tudom, tetszik-e tudni. A Várajai úton. Igen, sarkon volt az ő házuk. Azt ott volt kocsma, úgyhogy ilyen üzletemberek voltak ezek mind. A Grossmanék is, meg Schweizék is. Ezeknek arról jobban eszembe jut, hogy Schweizéknak 3 gyerekük volt. Egy olyan volt az Imre a zsidóknál, a legnagyobb fiú, akkor volt egy Gyuri, még volt egy Jány Éva. Az bizony ezeket szegényeket elhúzoltak. Azt meg olyat is hallottam, hallatszott akkor, hogy valaki meg akarta menteni a kisjányt, hogy ne vigyék el. De a szülei nem adták, hogy